Egy picit távolabb a zsűritől, hogy minden végtagot gyönyörűen láthassanak. Igen, nagyszerű. Ő volt az egyes számú versenyző, az S2-es. Következő versenyző Sisi, S3. Kérek mindenkit, hogy a zsűritől megfelelő távolságban menjen el, hogy biztosan láthassák a versenyzőt. Nagyon jó. Rendben, megyünk tovább. S3, Sisi. Hol van Sisi? Ja, ő a Sisi? Nem, ja, igen. S5, ja igen, kimaradnak számok. Lenka következik, kedves vendégek. Őt is bátoríthatjuk egy tapssal. S5, Lenka. Ja, hogy van még egy Sisink, ezt néztem el. S7-es versenyző, ő is Sisi. Tessenek jönni. A zsűri figyeli a harmóniát is, a tulajdonos és a kutya között is. Addig bekészül Fannika. Fannika van itt, jól látod? Nagyszerű. Nagyon jó, közben a zenekar is hangol. S9, Fannika, tessék parancsolni, Fannika is köztünk van, megmutatja bájait, és felkészül Molly. De ő pontos ível Molly, ha jól látom. Nagyon szépen haladunk, jöjjön akkor Molly, a 10-es számú kicsi méretű kutya, és felkészül Mázli. Te versenyeztél ma már, vagy láttalak a... Nem? Ja nem, csak a póló akkor. Oké. Te Mázli sem voltok? Nem. Jó, lehet jönni, akkor Mázli. 13-as számmal pedig Drazsé készülődik, ha helyes a jegyzetem. Nagyon jó. Ja, hogy lehet, le lehet nyűgözni a zsűrit, azzal, hogy leültetjük a kutyát. Na jöjjön akkor Drazsé, ő is mutassa meg, hogy mit tud. És addig felkészül Fáni. Édes kicsi Fánikám. Hú, Drazsé nagyon elrohant. Na jó, akkor jöjjön Fáni, 15-ös számmal. Nehéz dolga van a zsűrinek, mert rengeteg versenyző küzd a nyereményekért. S17, Grace. Tessék parancsolni, Grease. Aha, Grease. Addig itt van Zsebi, ő Zsebi. Nagyon helyes. Jöhet Zsebi, tessék parancsolni. S18, Zsebi a most látható kutya. Majd amikor kevesebben lesznek a versenyzők, majd akkor megkérdezzük melyik milyen típus. Pite egy picit az ellenkező irányba szeretne menni, ugye? Jól látom? Na jó, jöjjön Pite, próbáljuk meg. Gyere Pite, erre van a zsűri. Gyere a babos kendődben, mutasd meg magad. Közben felkészült Csipet. Nagyon jó. Jöjjenek aztán Jesse, Maja, Pupák, mindenki. Az S20-as versenyző Csipet, kedves vendégek, hölgyek, urak. Csipet után következik Jesse, S22. Na mutasd magad, Jesse. Jesse vonakodik egy picit, de hát ha. S23 Maja. Van egy-két névismétlődés, de hát a számok segítenek. S23 Maja. És most 24-es arcszáma jön Pupák. Pupák még nagyon fiatal, még rengeteg verseny áll előtte. Gyere, lehet, hogy első versenye? Első versenye Pupáknak, nézzük a zsűrinek, hogy tetszik Pupák. És ő Kifli, az eddigi kedvenc nevem. Hol van Kifli? Ő édes. Szia Kifli! Ő az S25-ös számra hallgat, Kifli. Na megyünk tovább. Gyömbér. Imádom a gyömbért. A teámban télen. S26-os gyömbér. Pocak, hol van Pocak? Édesem, na gyere Pocak, mutasd meg magad. Az eddigi legkisebb versenyző Pocak. Ő még Pocak lakóméretű, úgy tűnik. Na megyünk tovább, S28 Bobo. Bobo már barátkozik az egyik versenytársával. Na nézzük Bobo, hogy tetszik a zsűrinek. Nagyon kiegyensúlyozott, szaglászik. Zavarban egyáltalán nincs. Addig pedig felkészült Csipesz, aki még a hangját is megmutatta már. Lehet, hogy a zsűri külön pontozza, ha ugat a kutya, miközben megmutatja magát. Na gyere Csipesz! Kamerába is, igen, kameraérzékeny, még lehet, hogy filmsztár lesz belőle. Na gyerünk Csipesz, mutasd meg magad! S31 Csubi, hol található Csubi?
Itt jön Csubi, jöjjenek a többiek is. Nagyon ügyes volt. S31 Csubi, tessék parancsolni. S32 Corvin készüljön itt fel, ha kérhetem. Tehát az S31-es Csubi látható most a pályán, kedves vendégek. És addig felkészül Corvin, S32. Érdekes névválasztás. Ott találtad, jaj de helyes, a Corvin közben. Jön Stella. Stella, egykerek elnézést, nekem S-sel van írva. Stella, kedves vendége, kedves zsűri, az 33-as versenyző. És jön Álmos, na végre egy szép... Nem Álmos. 34-es. Igen, 34-es Álmos a következő versenyző. Szép neved van, Álmos. Ő akkor Álmos 34-es számmal, 35-ös Felhőcske. Jó. Akkor a hölgy két kutyával is versenyzik? Jaj, hát növeli az esélyeket. Felhőcske a következő kutya, ugyanezzel a gazdival. És addig felkészül Csibész. Hol van Csibész? 37-essel Csibész. Itt felkészül. Tehát a hölgyé Álmos és Felhőcske is egyben, és akkor most jön Csibész, 37-es számmal. S37-essel Csibész. Felkészül Gizmo. Hol van Gizmo? 38-al, nincs. 39-el, Manócska, Manó. Ön hányas? 30? 39 Manó, ugye? Tessék parancsolni, Gizmo nincs a 38-as. 39 Manó. 40-es pedig Csuti. Nagyon jó. S40 Csuti, kedves zsűri. És kedves vendégek. Addig bekészül Trixi. Na Trixikém, mutasd meg magad 41-es számmal. Bal oldalt kísérjük a kutyát, úgy. 42-essel... Nem? Jó. 42-es. Nincs. 43-as. Az sincs. 44-es mínusz. Hát talán, jaj, mert hogy mínusz egy láb. Édeském, nem baj, a zsűri úgyse látja, mert baloldali lábbal van a baj. Kedves vendégek, szerintem mínusz megérdemel egy nagy tapsot. A név is nagyon találó, mert hogy mínusz egy láb szegénykének a helyzete. S45 Picúr. Jaj, egyik kisebb, mint a másik. Tessék parancsolni, Picúrt is bekísérni. És addig felkészül Luizika. 46-os számmal, van Luizikán? Ott jön a hölgy, tessék jönni. Jöjjön, kedves Luizika. Itt van, gyönyörű Luizika, tessék megmutatni a zsűrinek is. Lili 47-essel. Lili 47-essel hol bujkál? Ja, te vagy az, jó? Lucy, fölkészült Szamóca, nagyon jó. Na akkor jöjjön Lili 47-es számmal. Lili 47-essel, 48-assal Lucy, elnézést. Itt van Lucy, kedves vendégek, hölgyek, urak, a 48-as számot viseli. 49-es Szamóca. Ja, és fiatal gazdája. Ez a te kutyád? Jaj. Jó, közös. Na gyertek, Szamóca, mutasd meg magad. Gyertek. Mindhárman kíséritek? Ja, ide jó, a zsűri ezt külön fogja pontozni. Kedves vendégek, Szamócát 3-an kísérik be. Jöjjön Vackor. Na végre magyar nevek is vannak, úgy örülök. 50-es, S50 Vackor. Fidóna. 51-essel Fidóna, az utolsó előtti versenyző. Jaj, de tetszik. Az utolsó versenyző neve is különlegesen jó pufa. Kedves vendégek, nagy tapsot kérek szépen a kis kategóriában az utolsó versenyzőnek, Ostyának. S52 Ostya névre hallgat. Jó? Ugyanabban a sorrendben, vagy össze-vissza?